Kedves vezérigazgató úr, köszönöm a nem kis terhet rám róvó felvezetést. Én komolyan készültem Gyuriból, Parkó Gyurit talán pályafutása indítása óta ismerem, és hát lenyűgözve figyelem a szakmai emelkedését, és külön öröm számomra, hogy én már kicsit beletekinthettem a kiállításba, ami egyszerűen lélegzetelállító. Engedjétek meg, kedves hölgyek és urak, hogy pár szóban ismertessem Gyuri életútját, hogy betekintsünk a fotók mögé, mitől válik minőséggé egy pillanat, ami aztán egy kiállításon értéket tud képviselni. A címe Palkó György 2015-2025. Bukovinai székely családból származik. Andrásfalva és Hadikfalva vére csorog erejében. A törölmetszett becsületesség, tisztesség és életszeretet árad személyiségéből. Ezermester nagyapja megtanította a lovakkal való bánásmódra, az erdő rejtelmeire, a természet tiszteletére, gondozására. Talán egyedi látásmódja is innen indul. Történelmi kommunikáció szakon végzett Pilis Csabán a Pázmány Péter Katolikus Egyetemen. Azért nem ment a Budapesti Gazdasági Egyetemre, mert beleszeretett Makovec Imre Pázmáneum épületébe. Gyerekkorától áthatja lelkét a liturgikus terek adta harmónia és a mögötte húzódó, kimondatlan egyetemes rend. György hites ember. A tanulmányai után sokféle munkát kipróbált. Volt croupier, ahol a rendszertelen alvás okozta kitartás edzette, amely tudjuk a fotózáshoz nélkülözhetetlen. Majd vendéglátóskodott Ausztriában is. A munkát végig megbecsülte. Később friss házasként Nyíregyházára költöztek, és megkezdődött új élete. És az épületfotózás. Aki ismeri őt, tudja, hogy hatalmas a lelkesedése, szétveti az energia, az életenergia. Az első telefonbeszélgetésünkkor is ez bennem nyomot hagyott. Mondom, én biztos, hogy ezzel a fiúval szeretnék dolgozni, mert rám ragadt ez a fajta megszállottság. Az elmúlt 10 évben megállás nélkül utazott, elmondása szerint. Bejárta Európát, Ázsiát, volt az Egyesült Államokban és Új-Zélandon is. Mindig a családdal utazik, viszi a kislányát, feleségét, és együtt látnak világot. Önzetlenül osztja meg élményét szeretteivel. Különös módon gondolkodik, mindent megörökít, ami őt megszólítja. Nagybetűkkel. Fotóival a kultúra időtlen nyomait ássa ki a mélyből. Legyen az kortárs vagy történelmi épület. A tárlaton látható képein különösen áttízik küldetéses tevékenysége. Vallom, én így látom, György egyszerre kutató és művész. Munkássága alatt közel 500 000 fotót készített, kiszámoltam a 10 év alatt, ez kb. Napi 100 fotót jelent, kapaszkodjunk meg. Ebből láttunk most 80 válogatott művet. Úgy tartja, körülbelül 200 olyan darab képe van, ami tökéletesen sikerült. Minden képére és helyszínére emlékszik, mind az 500 000-re. Vizuális memóriája ebből következésképpen, én úgy gondolom, végtelen. Hajnaltól viradatig képes dolgozni, és szigorú önmagához. Új-zélandi mesterének, Damon Davidnek atyai szavait magáénak vallja. Ahogy egy kis dolgot csinálsz, legyen az bármilyen kicsiny, úgy csinálsz minden mást is. Jó volt erre emlékezni beszélgetésünk alatt. Azért igyekeztem azért kicsit precízebben összefoglalni a mai megszólalást. A Los Angeles-i világhírű fotóst felkereste Dubajban tartott fotós workshopján, ahol életre szóló barátságot kötöttek. Ő a bizonyos Mike Ellie inspirálta, éles, letisztult, színhelyes stílust képviselve, amit maga György is, én azt gondolom, már nagyon magas szinten elsajátított. Felfogásától idegen a fotókon manapság megjelenő hangulati elemek kavalkádja és a hozzáadott szűrők intenzív használata. Diffúz képei fedetlen őszintességet és valódi hangsúlyt hordoznak. Számára a technika eszköz csupán. Hiszi, hogy a fotó akkor lesz jó, ha párbeszédbe keveredünk általa, mi befogadó emberek egymással.
Gyurinak számtalanszor sikerült nagy összetett épületek eszenciáját egy képbe sűrítve is megfogalmazni, ami különös képesség. Számos elismert nemzetközi díj birtokosa. Palkó György egyedi munkái az épületben rejlő többlettartalmat fejezik ki. A lenyűgöző eredményt szavak útján nem lehet visszaadni. Létrehozott kompozíciói önálló képnyelvi hangot közvetítenek felénk. Fotói új kapukat nyit ember, épület, környezet értelmezésében. Alkotásai a világ minden táján felkeltik az érdeklődést. Büszkék lehetünk arra, hogy kultúrahordozó időtlen képeivel öregbíti országunk hírnevét. Ilyen egy értékteremtő ember. Kérem, élvezzék a képekkel kísért utazást. Köszönöm.